tud lenni, vagy egy TDK-t tenni bele. Ha ez Sony a minősége, akkor Sony kazettát kell tenni. Hát mindegy. A feleségem is ezt mondta, de mondták. Kádát mutattak, vagy mert megnézni, hogy mindjárt csak. Nem mondod, hogy megvan. Kádát, amikor jön befele. Tibor? Semmi közben. Ennyi volt a baj. Ki kell kapcsolni vissza, név szarakszik. Ki kell kapcsolni. Nem bírtam el, nem talált eszközt, ez be van kapcsolva. Szárad a borsó, nem van. Szárad a borsó, vágod? Vágod, nem van. Mennyi van már? Micsoda? Hát borsó. Hát mit tudom én? Hát nem vágod? Nehogy nem. Vágod. Na, hát akkor mi van? Hogy mi van? Mit csinál? Hát faxel. Faxel. Mennyi van már tartályban? Milyen tartályban? Hát a gombálytartályban hülye gyerek. Milyen a gombály? Hát én itt vagyok faxel. Faxel, hát azt mondtad, hogy vágod. Hát vágom. Mit vágod? Hát amit mondasz, azt vágom. Hát én a múltkor mondom, azt is vágom. Az apád büdös mellett pótolok mangós faszán. Azt mondod, hogy ott van faxel. Most akkor vágod, vagy nem vágod? Nem vágod. Mondom, hogy vágom. Ott akkor apához van már. Apád, hát mondom, hogy én itt van vagyok. Akkor miért mondod, hogy vágod a borsót? Hát nem vágom, nem vagyok hülye. Hát mondom, hogy vágom. Vágod, te a kurva apádnak a mákos fasza, hülye gyerek, basz meg ősöd.